tiszadelzsi főzőkonyha, nehéz, de eredményes év áll mögöttük. Országos matematika verseny. Jó estét kívánok! Önök a nagykunsági híradót, a Karcag Televízió napi hírműsorát látják 2021. június 8-án 18 óra 5 perckor. Fotósné Ceglédi Zsuzsannát, Tiszadelzs polgármesterét a község főzőkonyhájának kialakításáról, valamint a település közfoglalkoztatottságáról kérdeztük. Üdvözlöm Fotósné Ceglédi Zsuzsannát, Tiszadelzs polgármesterasszonyát. Számos beruházás valósult meg és van folyamatban itt a településen. Jelen pillanatban melyik előtt állunk? Jó napot kívánok, üdvözlöm a Karcag Televízió nézőit. Tiszadelzs egyik büszkesége előtt állunk most, a szociális konyhán, konyha előtt, amit 2019-ben adhattunk át az itt élő lakosságnak. Régi vágya volt az önkormányzatnak, hogy egy saját konyhát üzemeltessen. Ezt a területi és operatív programnak köszönhetően 100%-os állami támogatásból tudtuk megvalósítani. Ez egy 200 fős adagos főzőkonyha, amely nagyrészt ugye kiszállítással történik az idős embereknek az ebéd ellátása, de innen étkeznek az iskolás gyerekek, az óvodás gyerekek, vannak vendégebédesek, tehát egyre többen veszik igénybe a konyha szolgáltatását. Van lehetőség egy 50 fős helybeni étkezésre is, úgyhogy lehet majd későbbiekbe igénybe venni családi rendezvényekre, különböző programokat meg lehet itt majd valósítani. Nagyon fontos, hogy a célunk az volt a konyhának a megépítésével, hogy a közfoglalkoztatásban megtermelt javakat a saját konyhánkon dolgozzunk fel, és büszkén mondhatom, hogy tényleg nagyon sok olyan terméket, terményt tudunk a közfoglalkoztatottjainkkal megtermelni, amit a konyhára beszállítunk, ilyen a házi tojás, burgonya, hagyma, ugye nyáron a különböző konyhakerti növények, borsó, zöldba, paprika, paradicsom, befőzni szoktuk ugye a gyümölcsöket, úgyhogy sok-sok saját termékünket, terményt tudunk itt feldolgozni. És tényleg elmondhatjuk, hogy egyre népszerűbb a konyha a lakosság körébe. Lósz Csillával, a KIAMI vezetőjével beszélgettünk az elmúlt időszak eredményeiről és a tanév végéről. Az elmúlt időszakban az online oktatás ellenére az iskolában megszervezték a különböző műveltségi területversenyeket online formában. A Kiskulcsosi Tagintézményben városi népdaléneklési versenyt szerveztek szép számú gyermek részvételével. Az elmúlt időszak változatos volt, ugye a tavasz nagy részét a karanténos online oktatásban éltük, de ennek ellenére iskoláinkban megszerveztük a különböző műveltség területi versenyeket, ez persze online formában. Ha sorba haladunk a tagintézményekbe, a Kiskulcsosi tagintézménnyel kezdeném, ott a hagyományos városi népdaléneklési versenyt szervezték meg a kolléganők, szép számú gyermek részvételével a város szinte valamennyi iskolájából. Itt is megtörtént már az eredményhirdetés, és nagyon szép díj, illetve eredmények születtek ezen a versenyen. A napokban került sor a 20. Molnár Anna matematika verseny eredmény hirdetésére. Ez a verseny is online zajlott, a Kovács Mihály általános iskolai tagintézmény és tehetségpont szervezésében. Itt is a város több intézményéből vettek részt diákok. A tavaszi időszakban zajlott online a 20. Maros Gábor ütőhangszeres szóló és duóverseny, amelyre négy művészeti iskolás gyermek nevezett duóban második helyezést értek el a beküldött videófelvétel alapján. Erre a versenyre iskolánkból négy gyermek nevezett duóban, és különböző kategóriákban, különböző korcsoportokban második helyezést értek el. Ez a verseny Győrben került megszervezésre, de mivel online volt, ezért a gyerekeknek szinte el se kellett menni Karcagról, hiszen ezekre a versenyekre egy videófelvételt kellett készíteni, és a zsűri azok alapján értékelte a teljesítményeket.
Ugye a gyerekek nincsenek ahhoz hozzászokva, hogy így vegyenek részt versenyeken, hiszen mindig arra gyúrnak és gyakorolnak, hogy közönség előtt és a zsűri nyitott szemei és fülei előtt adják elő a produkcióikat. Ez más, kamerák előtt teljesen más. Ugyanakkor megvan az a lehetőség, mikor felvételről megy el egy anyag, hogy azt többször föl lehet játszani, és tényleg a legjobb felvétel kerüljön a zsűri elé. Megtörtént a beiskolázás a két általános iskolai tagintézménybe. Mindkét helyen 2-2 elsős osztályt indítanak, 20 fő körüli létszámmal. Két általános iskolai tagintézményünkbe az első osztályosoknak a beiskolázása, beiratkozása megtörtént. Dióhéjban annyit tudok elmondani, hogy mindkét tagintézményben 2 első osztályt indítunk, 20 fő körüli létszámokkal. Ez egy nagyon szép létszám, most már a második éve tudunk így 2-2 osztályt indítani. Hát bízunk benne, hogy ez a tendencia a következő években is megmarad. Június 15-ig zajlik a művészeti iskolában a beiratkozás a tanszakokra. Itt szeptember elején lesz pótbeiratkozási lehetőség. Ez az az időszak, a május vége, június eleje, amikor a művészeti iskolába, a zeneiskolába is beiratkozhatnak, jelentkezhetnek a növendékek. Az idei évben is nagyon sok szeretettel várjuk a zenét hangszeren játszani szerető gyermekeket. Minden tanszakon van egy-két hely, ahova lehet jelentkezni. A beiratkozást azt itt tehetik meg a szülők a zeneiskolában, jelentkezési lapot kell kitölteni, illetve hozzá kapcsolódó dokumentumokat. Ezt a jelentkezést június 1-től egészen június 15-ig tehetik meg, tehát egy egész tág intervallumot hagytunk most a szülőknek, elkerülve a tumultust, illetve hogy legyen idő gondolkodni azon, hogy milyen hangszert is szeretne választani a gyerek. Ha még most sem tudta eldönteni, szeptember elején mindig szoktunk egy pótbeiratkozási lehetőséget adni a szülőknek, illetve a gyerekeknek. Bízunk benne, hogy azzal a lehetőséggel is minél többen fognak élni. Lassan elindulnak az online hangversenyek helyett a szabadtériek. Ennek egyik állomása lesz június 18-án Kunhegyesen, ahol a művészeti iskola pedagógusai és a gyerekek fognak együtt muzsikálni. Én bízom benne, hogy most a pandémiás helyzet elmúltával a nagy közönségnek is megmutatkozhatunk. Nyilvános hangversenyek nem voltak. Zárt körű hangversenyek online térben, tanszaki zárt közösségekben megtörténtek, hiszen sok-sok felvétel készült, amelyek a szülők körében került megosztásra. Ennek is megvan a varázsa, de mégsem az igazi. Készülünk arra, hogy most már élőben megmutatkozhatunk, és hát ennek az élő megmutatkozásnak az egyik állomása lesz a tanév végén, június 18-án egy meghívást kaptunk, nem messze, városunktól Kunhegyesre, és az ottani sétáló parkban a főtéren fog bemutatkozni a művészeti iskolánk. Pedagógusok és gyerekek fognak együtt muzsikálni egy térzenét. A tanév június 15-ig tart, utána meg lehet tartani a ballagásokat az általános iskolai tagintézményekben, az udvaron, ahol 500 főig fogadhatnak látogatókat. Örülnek a gyerekek is, a pedagógusok, illetve a szülők is örülnek. Jelenállás szerint ugye a tanév június 15-ig tart, és a tanév után meg lehet tartani a ballagásokat. Az általános iskolai tagintézményeinkben szabadtérre, tehát az udvarra szervezzük a ballagást. Az udvaron 500 főig fogadhatunk látogatókat, vendégeket. Az udvaron nem kell fölmutatni a védettségi kártyát, viszont a maszk használata a vendégeknek, a belépő vendégeknek kötelező, illetve ügyelnünk kell arra, hogy a távolságtartás szabályait is betartsuk. Addig még a diákoknak lesz lehetőség a javításra. Szabó Miklóssal, a Karcagi Nagykun Református Általános Iskola 5-esével beszélgettünk arról, hogyan is indul az ember egy küri országos matematika versenyen, ami ráadásul online. Az 5-es diák kedvence a matek. Igazság szerint azért, mert megy. Én a kedvencem a matek, igazság szerint azért is, mert megy, mert olyanokat tanulunk benne, ami úgy tetszik, és könnyen tudom megértelmezni. Meg mert olyanokat tanul benne, ami tetszik neki, és könnyen tud értelmezni. A legutóbbi versenye digitálisan zajlott.
Előtte sok feladatlapot, nehéz feladatokat megnézett, de nagy meglepetés, a verseny nem is volt annyira nehéz. A 90 perc alatt mindent megoldott. Digitálisan zajlott, minden gyakorlott feladatlapot átnéztem előtte, és minden nehéz feladatot megnéztem, hogy hogy kell megoldani, és nagy meglepetésemre a verseny nem is volt annyira nehéz feladatokból összerakva, tehát könnyebb volt. 90 perc állt rendelkezésünkre, ebbe belefértem, úgyhogy írtam a gépeltem, ugye, amit megcsináltam papíron. Amikor elküldte a feladatokat, érezte, hogy jól sikerült. Verseny közben nem is volt ideges, csak utána izgult, hogy mi lesz, és nagyon örült a területi 8. helynek a Curry matematika versenyen. Igazság szerint úgy éreztem, hogy jól fog sikerülni. Az a legfurább szerintem, hogy a versenyírása közben nem is voltam ideges, meg nem is voltam annyira izgatott, de utána úgy elöntött valamiért, és utána már nagyon-nagyon izgultam, hogy mi lesz. És igazság szerint úgy gondoltam, hogy azért a 8. hely az attól országosban az nem is olyan nem is olyan rossz, de ahhoz képest, hogy minden kürisből válogatták össze azt a néhány embert, akik ilyenek, ahhoz képest nagyon-nagyon jó. Tehát az egész országból ez a 8., az a számomra nagyon-nagyon jó. Alsóban több versenyen is indult, most csak erre az egy matekra koncentrált. Erre a Curry versenyre dolgoztunk rá legjobban, de még másik ilyen kisebb matematika versenyekre is bejelentkeztem, és azokat is gyakoroljuk, ugye most, hogy vége lett az országosnak, és már most azokra is jut idő. A matek mellett kedvence a honismeret, a történelem, ott is a háborúk érdeklik. A matek mellett még a kedvencem, sok kedvencem van, a honis népismeret, a történelem, a történelemből is inkább azok a háborúk érdekelnek jobban, és ugye én azért még papám is olyan volt, hogy ő is nagyon-nagyon csomó történelemkönyvet gyűjtött, és igazság szerint elmegyek mamához, és már most csak megtalálom azt a könyvet, ami érdekel, és elolvasom. Tehát ez így nagyon-nagyon jó. Suli után otthon megtanul, utána leginkább kint van az udvaron, játszik a kutyáikkal, úgyhogy sosem unatkozik, és kistesójával is játszik. Kistesómmal szoktunk játszani a legtöbbet, ugye mivel más tesóm nincs is, és igazság szerint a tanulás az egy picit zökkenősen ment, de utána jól volt, ahogy megszoktuk, hogy ez a helyzet van. Apának segítek, vagy anyának segítek, mikor kinek, meg igazából így locsolom a kertet, ilyesmik. Tehát ilyen kis munkák, amik így mindennapiak. Fél évkor mindenből ötöse volt, matematikából dicséretet is kapott. Szerinte év végére ugyanez várható, dolgozik rajta, hogy meglegyen mindenből az ötös. Nagyon várta a jelenléti oktatást, hogy barátaival találkozhasson. Várja újra az úszásórákat, mert ott is több versenyen indult sikerrel. Hát sportból az úszást választottam, csak ugye azt most nem lehet. Ugye mivel gerincfertőzésem van és anyagtartásom is, emiatt ugye az nagyon-nagyon jó. Meg még a szememnek is jó, ugye, mert elég erős a szemem. És azt nagyon-nagyon szeretem, és abból is nyertem versenyeket, ami szerintem jó. Kedves nézőink, napi hírműsorunkat, a nagykunsági híradót látták. Riportjainkat újra megnézhetik internetes felületünkön, a www.karcagtv.hu weblapon, vagy töltsék le a Karcag Média Centrum applikációnkat az App Store vagy a Google Play áruházból. Viszontlátásra!